Hello, mindenkit üdvözlök. Nagyon régóta előző videószóval most már csinálunk egy újat. És most már nem egyedül leszek, hanem itt van velem. Milanka. Amúgy Jamri. Jó van, oké. Jó, nem kell bemutatkoznod mindig, jó? Ok. És, és egy pillanat. Szóval belépünk a formátorba, folytassuk a Pedro. játékot. Azóta jött a glitch update, azt tudom, bejött a glitch update, aztán jött a backrooms event, még egy backroomsos event, szóval sajnálom, hogy nem volt egy tartalom róla. Szóval mindegy. De benn vagyunk, itt vagyunk a játékban, szóval megy. Szóval itt van velem. Szóval Jamri. ha nem jön, igen. Szóval akkor bejoinulna hozzánk. Hát várjál, mindjárt begyűlnél, csak most valamit csinálok a gépemen. Igen. Igen, 1 óra. Várjál, Béla, valamit neked írok privőbe. Na nyugodtan, de most nem tudom meg. De Léci, nézd meg majd. Hát majd megnézem a videót, tudom, majd a videó után. Szóval itt vagyunk bent a Backrooms eventbe, be is léptem. Szóval itt vagyunk a Backrooms eventbe, szóval azóta lett ez a rész. Béla, nézed, amit küldtem. Hát majd megnézem, jó? Most nem most. Akkor majd írjál vissza ott, mert most akarom. Mert tudni akarom azt. Szóval most... Így néz ki az egész Backrooms, szóval... Folytassuk, aztán glitch után majd jön, elmondom, amit láttak a élők között, ott van egy új szóval ott van, meg tudjátok nézni, most kopognak éppen a játékba. Szóval mindegy, valamit találtunk, Oha. Jó? Pont Milan most joinult rám. Jó, de én kimegyek a Roomsból. Tudja, hogy itt vagyok. De Béla, megnézed? Mit? Hát mit küldtem neked Facebookra. Jaj, Facebookon küldted? Igen. Ja. Most éppen egy kicsit meg... Jaj, én meg azt hittem Discordon, mert Discordon biztos nem nézem meg. Nézd szerintem a videózás most, ugye azért akartam mondani. Hogyha megnézed. Még ma megnézed akkor. De akkor írjál vissza a privy-be majd. Szokásos... Most szépen kiveszük a enchantjainkat. De még egyszer nézd meg. Már most valamit jó. Itt a slime-om. Ó, nyelv. Megnézem ezt a módszert addig, amit csinálunk.
Te nem Ah. is jó van, hagyjuk. Mi van? Semmi. Látod? Jót ez. Béla, kiszedtem a slime-omat. Jó, nyűnyűdes vagy. Akarod hallani a legjobb hangot? Nem. Még egyszer meghallgathatod utolsóra. Hasta la vista la... Danya kacsanya. Most éppen kiveszünk, most az van, hogy most kiveszünk a... Hát, ha valami jó encsát, tudod, adok egy mítiket, az jó. Valamennyire. Én mindig rang 10-es vagyok, de már hamarosan elérjük a 11-es. Segítesz rangba! Majd igen. De máma megcsinálod. Na jó van. Közben itt az elején bocsánat, hogy ez így megbeszéltük a dolgokat, de muszáj volt. Ja. Szóval mindegy. Most jó adó. De jó. Hallatok mindent? Jó. Egyáltalán videózol? Egy picit pillanat. Igen. Mutatj meg. Szóval... Bocsánat, de... Ez nem tudom ki, nem tudja, hogy... Majd a csatornatagoknak ezt nem. Szóval ilyen a vége. Jó, megmutatom nektek a teknikusosan. Szóval... Oh-oh!
Oh. József! Béla, mindjárt jövök. Ó, valamit találtam. Nem tudom, valami bug van még mindig a gépen. Béla, itt ülök. Ja, oké. Si Marina vista tanto meglio, si non la marina ni macista. Elfogtam. Pedro, Ó, Pedro. basszus. Még 3 óra. 5-6-ig. Hogy adom ki? Béla, te most hol vagy a játékban? A Backrooms eventbe. Jöhetek én is. Aha, én miattam, de kereshetsz. De te most a izébe vagy? Nem a normálisba. Normálisba vagyok. Oké. Ó, de jó, Béla. Blanket. Blankit. Ó, ezt még megvárjuk. Béla, egyet kérdezek. Igen. Ott vagy a... Ha kiviszed a backroomsot, ki lehet vinni. Nem lehet. De ki lehet. Akkor... De csak kétszeres. Béla, ha 100-szoros egg van, akkor lehet benne nyitni jóspetet. Hát kb. Vagyis egy óráig, szerintem kb. egy óráig tart. mi van? Hát de föl sok pénz hozzá. A 100-szoros, kb. 20 fok lesz, azt hiszem. Signorina vista tanto meglio, signora Marina, la cista. Pedro, Pedro, Pedro! Léci, legyen már egg. No, ott van Monej. Ha lesz 500 kám, akkor... 500 kám van! Én meghaltam. Béla, mi van olyankor 500 kám van? Semmi.
És ha meg lesz egy mild, akkor mit adsz? Semmit. Léci, legyen itt jó egg. Léci. 3-szoros. Miért a 3-szoros megéri? Nem annyira. Basszott összeg addig. Akkor 5-ös. Talán összefutunk egyszer. Mindegy. De te izébe vagy? Ha Normális? Normális. De ott vagy a sárga színű egész fal. Igen. Olyan? Én olyanban vagyok. Én is. Jó, itt is van izé. Chest. Mindjárt megvan a 600k, mert találom ezeket a chesteket. De... protokollni kell. Ó, Megtaláltam a nagy cicát. Milyen jó. És ez az ajtó be van lakatolva. Haj. elkeveredtünk ebbe a tételbe. Jó, megint izé, chest. És mindjárt megvan a 600k. Léci, legyen itt is, valahol. Soon I'm a sexy Rio, but I'm... Jó, én szerintem visszanek a roomsba és kimegyek. Jó. Na megjöttem. Azóta a videóban nem jó sok témán mindentudássátok. Szóval... Mi van oda tényleg? Léci, legyen 5-szoros a tojás. De 3-szoros ez is. Tényleg megtaláltam ezt a láthatatlan tudtot én is. Tudom, az... Nos, srácok, szerintem... Szóval, ha mindig akar, akkor jöhet. Csak jöjjön ki a backroomsból. Nem jössz ki? De nem tudok, hogy kell. Hát a házra. Mire? Ház. No. Várjál. Elvittem. No, te hol vagy? Itt vagyok Itt a vagy. backroomsból. Szóval, srácok. Szóval, ha nem jönne belém a Billy, akkor talán elköszönnék. Szóval... Szóval, sziasztok! Hello.